Jó estét kívánunk, köszöntünk mindenkit itt a ma esti szurkolói találkozón. Örülök, hogy ennyien eljöttek. Hadd mutassam be a színpadon ülő urakat. Egyrészt itt van Fazekas Zsolt, a Veszprém Kézilabda Sportegyesület főtitkára. Iváncsik Gergő, az MVM Veszprém csapatának mérkőzések volt a játékosa. Gásper Márgucs, szlovén válogatott jószélső. Cristiano Gajde, spanyol válogatott balszélső. És az MVM Veszprém csapatának vezetőedzője és a Magyar Válogatott Szövetség kapitánya Xavi Szabáté. Először két körkérdést fogok föltenni a jelenlévő vendégeknek, utána pedig az önöké ezt a terep a kérdések kapcsán. Először akkor menjünk sorba, Fazekas Zsolthoz fordulok, hogy ő hogyan látja az eddigi szezonját a csapatnak. Szép jó estét mindenkinek! Hát igazából a kötelező 4 feladatból 2 abszolválva lett, és hát ezek miatt azt gondolom, hogy ez a szezon ugyanúgy, mint az előzőek, nagyon sikeres eddig. Gergő, nem az első szezonod Veszprémben, eddig milyen ez a többihez képest akár? Minden évben nyilván más, mindig nehezebb. Én úgy gondolom, hogy nem hiszem, hogy bármi újat tudnék mondani itt bárkinek is az elmúlt mérkőzésekről, mindenki látta, mindenki velünk szurkolt, velünk izgult, úgyhogy egy érdekes, erős szezon van mögöttünk, meg még ugye van egy pár hét hónap előttünk, nyilván azon vagyunk, hogy minél jobb eredményt érjünk el. Gashi, what do you think about this season so far? Szép jó estét mindenkinek! I think it's a successful season until this far. We reached our goals until now, but the real matches, the important matches, they start now. We are entering the final month of the season, and we started good with 2 trophies. It was hard, but we won them, and now we want to win the rest of them all. Úgy gondolom, hogy eddig egy sikeres szezon van mögöttünk, de az igazán nagy feladatok még csak most kezdődnek el. A szezon utolsó 1 hónapja vár ránk csupa kemény mérkőzéssel, de úgy gondolom, hogy bizakodva várhatjuk ezt a hátralévő időszakot. Christian, what do you think about this season so far? Jó estét mindenki! No, we start this season also good because we lose one of these trophies in Qatar, but now the team is much more better. Now we are in good way. We won the other day also the Hungarian Cup, but now we start the most important season, the most important week of this season because we have this match against Varda, and I hope we can go to the final four also. Krisztián azt mondta, hogy nem kezdtük igazán jól a szezont, hiszen elvesztettünk egy trófeát Katárban, de azóta úgy gondolja, hogy rengeteget fejlődött a csapat, és hát várják most már a Vardar elleni mérkőzést. Sikerült megszerezni a Magyar Kupát is, ennek nagyon örülnek, és hát bizakodóan várják a hátralevő részét a szezonnak. Xavi, mit gondolsz eddig a szezonról? Jó estét! Szerintem Krisztián mondta minden, nagyon nehéz szezon, nagyon kemény szezon. Most utolsó hat hét vár ránk, a legfontosabb héten. Reméljük, hogy sikerülni fogunk, harcolni fogunk, és biztos együtt meg tudjuk csinálni. Sajnos, kezdjük újra akkor. Oké, kezdjük újra onnan a kör.
A legfrissebb élményről kérdezek most mindenkit. 2 nap távlatából, Zsolt, gondolom te sem voltál a legnyugodtabb a pályád szélén. Te hogy élted meg ezt a kupa hétvégét? Egészen jól indult, de hát igazából amikor végül is megnyertük a kupát és lementünk gratulálni a játékosoknak a pályára, akkor valamelyikük úgy megkérdezte, hogy mi van, izgultatok? Érdekes volt, és azt gondolom, hogy ennek a csapatnak az egyik legnagyobb erénye az, hogy nagyon mélyről is fel tud állni, és mindig fel tud állni. És itt is, aki látta, és valószínű, hogy mindegyikőtök látta a mérkőzést, ez a csapat óriási tanúbizonyságot tett arról, hogy vesztes szituációból is felül tud kerekedni az ellenfélen. Nekem nagyon nagy élmény volt, de azért a következő trófeát egy kicsit könnyebben. Ez volt a 14. kupagyőzelmed. Miért ez volt 13 csak? Újra számoltátok? Én újra, igen, mert rosszul számoltunk a Gulyúban. Előfordul, ennyinél már előfordul szerintem, hogy nézzétek el nekünk. Milyen volt ez? Volt eddig a legnehezebb? Az egyik legnehezebb, igen, lehet azt mondani, bár arról is beszélgettünk itt az elmúlt napokban, hogy egy hasonló végkimenetelő mérkőzést már azt hiszem játszottunk a Szegeddel, azt hiszem, hogy itt Füreden, de talán mindközül ez volt a legizgalmasabb. Úgyhogy mi is, főleg ott a vége fele, azt tudom mondani, hogy ezért volt egy kis izgalom nyilván bennünk is, főleg, és pont ilyen jó sorba be is ültünk, mert ugye mi voltunk a szerencsés 2 ember, akik próbáltuk minél izgalmasabbá tenni ugyanazt a 7 méterest. Úgyhogy, de igazából nyilván utólag kicsikét így máshogy látja az ember, de ugye a meccs végén, ahogy így beszélgettünk, ennek ellenére is mindenkiben benne volt, hogy még 0-2-nél is nem az volt az emberében, hogy húha, most akkor itt mindennek vége, hanem mindenki valahogy érzett egy picike kis szikrát, hogy ebből még talán jól is kijöhetünk, és hál' Istennek ez jól is sikerült, és csak annyit még csatlakoznék itt a Fazekas Zsolthoz, amit mondott, hogy az egyik erőssége tényleg a csapatunknak itt az elmúlt években az, hogy kritikus helyzetekben nem esik szét a csapat, hanem valahogy mindig elő tud egy ilyen kis tartalékot húzni, és hideg fejjel le tudja játszani a mérkőzést. Gasper, within a short time, it was a second consecutive penalty shootout, and you was one of the member of it. How did you feel yourself, and you decided to go there again? A Gaspert arról kérdeztem, hogy most már második alkalommal rövid időn belül volt ismét egy büntető párbaj, aminek ő ezúttal is részese volt, és hogy ezt hogyan látta, hogyan érezte magát benne. Yes, it was 50-50 for me. One successful, one not, but we won both penalty shootouts. That's the important thing. Of course, in the end, it's a little bit. You need some luck and excellent goalkeepers like we have. I think I was the first to thank Roland Mirko after the second match that they saved my ass. So we can be very happy that we have such a good goalkeeper tandem, and of course in the end we will only remember that we won the 2 trophies. It doesn't matter if there were penalties, not. We were just in the end better. A Gásper azt mondta, hogy igen, 50-50%-os most a büntető párbajokban, hiszen Varasdon ugye belőtte, most viszont kihagyta, úgyhogy az első dolga az volt utána, hogy ment és megköszönte a Mikler Rolinak és a Mirko Ajlovicsnak, hogy ilyen fantasztikusan védtek. Azt mondta, hogy boldogok lehetünk, hogy ilyen kapuspárosunk van, akik most megmentették többek között az ő hátsóját is, és hát így tovább. Christian, what do you think about this Hungarian Cup? We won. No, but for us was an important game, no, because this game for
the next matches against Vardar or Seger is very important for see our level. After the Olympic qualification, the team was one more time together. After this, if we was Arnold, we don't have too much time for prepare the game, and that's all. The important was the victory for us, for the club, for the recovery sensations, and how we win the game. This is not important. Not important is the trophy. We won in the penalties, but because we started not so good. But finally, with good goalkeepers, we can do. No, we must believe in our team, in our goalkeepers, because when the moment is in hard moment, we can win also. Krisztián azt mondta, hogy fontos volt számukra, hogy többek között már csak azért is ez a Magyar Kupa, mivel a válogatott hétről jöttek vissza, és hát látni akarták, hogy milyen formában vannak, mennyit jelentett az egy hetes kihagyás, amíg a válogatottakkal voltak. Nem volt így annyi idő ugye felkészülni, annyira kicsit újra össze kellett rázódniuk, ezért is volt talán olyan nehézkes, meg azért, mert a Margus kihagyta az első büntetőt, de szerencsére fantasztikus kapusaink vannak, és igazából a végén már senki nem emlékszik arra, hogy milyen módon nyertük meg ezt a kupát. A lényeg az, hogy egy újabb trófea megvan. Xavi Szabáti. Szerintem nagyon izgalmas meccs volt. A lényeg, hogy nyertünk. Minden meccs Szeged ellen mindig nagyon fontos, mert van egy nagy rivalitás. Igen. Akkor ez nagyon jó érzés mindig nyerni Szeged ellen. Akkor itt a kupa, az a legfontosabb. Minden józalom ad neked a bizalom. Szerintem most a bizalom nagyon fontos, mert jönnek a legfontosabb 2 meccs a szezon, Vardar ellen. És én ezzel látom, hogy a csapat most nagyon erős, nagyon jól dolgozik, és megpróbáljuk menni Skopjébe és nyerni. Köszönöm. Az interneten, miatt önöket megkérdezem, az interneten is érkezett 2 kérdés a jelenlevő, különösen Xavi Szabátihoz. Az egyik az Lékai Máté játékpercének az alakulását illetően. Hogy mitől függ, hogy éppen mikor mennyit játszik? Máté a pályán. Az világos 18 játékos van. Van valaki, aki dönt, ki játszik. Sajnos csak 7 játékos tudna játszani, mert ilyen a szabályok. 60 perc, 7 játékos, és van 18. Van valaki, aki nagyon szereti Krisztián, és van, aki nagyon szereti Geri, de csak tud játszani egy játékos az ugyanaz pozícióban. Akkor én nagyon szeretem a szurkoló, mert mindenki van vele menje. Sajnos van egy edző, aki kell, aki van aki dönteni. Akkor most én vagyok, és én mindig akarok a legjobb a csapatnak. Köszönöm szépen. A másik kérdés pedig a szélső játékot illetően érkezett, hogy a kupa döntőn kicsit kevesebb labda ment le a szélre, ez mennyire volt tudatos? Igen, ez normális. Ez igaz, hogy nagyon szeretünk játszani, és megpróbáljuk mindig játszani több szélsővel, de a lövőnk nagyon erős, Nagy László
Sliskovic, Falmason, Ilic, akkor ez mindig van lehetőség lőni, akkor sajnos nem érkezik sok labda a szélső, de ha tudsz nézni minden meccs BL-ben, azt tudtam minden csapat. Ha van nagyon erős átdugós, nagyon nehéz, hogy elkezdik a labda. Amikor van kis átdugó, akkor elkezdik több labda az elsőnek. Az ilyen a sport, de nagyon szeretünk, hogy játszani, ez át lehetőség is az elsőnek. Köszönöm. Kérdés a jelenlévőkhöz? Kínos kérdéssel kezdjük. Talán a Zsolt lesz a megfelelő megválaszolója. Igen, tehát még mindig Szeged kupa. Történt itt mindenki, sőt a média is nagyon simán elhalad a fölött, hogy itt volt egy nagyon csúnya lökés, ugye a mester felrögték, hogy mi van ezzel? Tehát a szövetség részéről még nem látni sajtóközleményt, hogy foglalkozik-e vele. Ha a piros lapot nézzük, az nem annak az embernek ment, aki ugyanúgy egy félkezes lökést beletett, de nem két kézzel lökte, de hogyha a szövetség nem, akkor mondjuk a csapat indít-e, vagy tervezi-e, hogy mondjuk kér valami retorziót ezekben. Hát a szövetségnek a bajnokságnak a szabályzata szerint a fegyelmi eljárás az elindult, az folyamatban van, azt meg kell várni, és ahogy a fegyelmi bizottságnak a határozata megszületik, arra fogunk mi tudni reflektálni. Köszönjük. Kérdés még? Ha nincs kérdés, én azért paranom. Savitól szeretném megkérdezni Christian Zeitz állapotát. Azt tudjuk, látjuk, hogy már a csapattal edz. Van-e arra esély, hogy esetleg májusban pályára lépjen? Jó, én nem vagyok orvos, de nagyon szeretnék, hogy jönni vissza, mert nagyon fontos játékos, és Nagy László az óriási játékos, mindenki tudja, de nem tud játszani minden meccs, egész meccs, 60 perc. Szerencsére az elnökség szerintem csinálnak nagyon jó munka, és jönnek a Guardiola. Az világos, hogy nem tudom, például ma volt az edzés, minden rendben volt, de végül szerintem az orvos, ha kell mondani, ha tud játszani, és mikor kell tud játszani, mert én nem tudom, mert most minden rendben volt, de talán holnap picit fáj, akkor szerintem nekem a legfontosabb mindig az ember, most a vála. Nagyon szeretnék, hogy játszani fog, mert szerintem ő nagyon fontos, mint minden játékos, itt mindenki ez nagyon fontos. Meglátjuk, szerintem az kérdés jól lenne az orvosnak. Köszönjük. Kérdés még esetleg? Nekem nem egy kérdésem, és lehet, hogy megint a Fazekas úr fog rá majd válaszolni. Arról van szó, hogy megkezdődött a rájátszás, és a kupa meccsből kiindulva, ugye, hát végül is sikerült így megszerezni a kupát, de voltak olyan szegedi vélemények, akár a pásztortól, akár a játékosoktól, hogy a
játékvezetők nekünk próbálnak kedvezni, illetve a asztal környékén is, és úgy gondolom, hogy ez egy ilyen pressziót jelent az ő részükre, a játékvezetők részére is, bár nem tudjuk, hogy a két fontos meccsre mely játékvezetők fogják vezetni a mérkőzéseket, de kívánja a klub ezzel kapcsolatban valami nyilatkozatot közzé tenni, hogy ez nem jellemző, hogy egy ilyen klubot, mint a Veszprémet, a játékvezetők fogják segíteni az újabb siker eléréséhez, hogy tehát akár egy Éjes Fecó, vagy akár egy Juan Carlos Pásztor is simán lenyilatkozzák, hogy csak a játékvezetőkön múlt az ő kupakudarcuk, hogy ezzel kapcsolatban tudunk-e, vagy akarunk-e valami lépést tenni, vagy egy nyilatkozatot, hogy ez nem jellemző magára a klubra, mert a klub az a játékosokkal is el tud érni a megfelelő sikert, az eredményeket. Azt gondolom, hogy ez egy normális reakció a Szeged részéről, hogy egy elvesztett kupadöntő után a bírókban keresi az okot, vagy a zsűribe keresi az okot. Egyszerűen ezekkel nem nagyon szabad foglalkozni. Tehát mennünk kell előre, egyre jobban játszani és megverni őket megint. És hogyha a bajnokságot is megnyerjük, és utána ők megint a bírókra hivatkoznak, és megint a zsűrire hivatkoznak, ez egyet jelent, hogy ők megint nem lettek bajnokok. Tehát nagyon nehéz, és annyit azért el kell mondani, hogy nagyon felfokozott hangulatú volt ez a kupadöntő. Tehát utána az Illés Feci, hát nálunk is játszott, ismerjük jól. Ez nem volt egy szerencsés nyilatkozat, de ő nem ilyen. Tehát azt gondolom, hogy ennek talán nem szabadna egy újabb okot adni a vitára, hogy mi most ezekkel a dolgokkal foglalkozunk. Én meg vagyok győződve, hogy a Fegyelmi Bizottság meg fogja hozni a megfelelő ítéletet, és megy tovább az élet. Még egy csak a mestertől, hogy vannak olyan játékosok, akinek a következő évekre a státusza még annyira nincs rögzítve, vagy éppen nem olyan hosszabb, mint a Gazinak, hogy mik a további tervek, vagy van-e olyan játékos, amit mondjuk éppen ez a megfelelő hely, ahol bejelenthetik, hogy na ő fog érkezni, vagy ő fog érkezni. Szerintem most a legfontosabb az következő meccs. Nem kell koncentrálni a következő meccs, mert nagyon fontos, ez a szezon végén megvágjuk, de szerintem most nagyon dolgozik az előség. Nekem sok bizalom van, és nagyon jó kapcsolat, de megvágjuk. Bocsánat, de most szeretném mondani neked valamit, mert én mindig tisztán mindenkinek, de szerintem a türelem nem végtelen. Szerintem ez nagyon nem korrekt a szituáció, mert tavaly ugyanaz volt Magyar Kupa után, hogy a pastormester csinálta nyomás a bíróknak, azt csinálta ugyanaz a Spanyolországban, az a szisztémája, de szerintem csak kell nézni a meccset megint, és mindenkinek vele menje. Én néztem a meccset kétszer, de az világos, hogy itt a klub Veszprémben nagyon korrekt. Soha nem mondjuk semmi bírókról, de szerintem ez nagyon nem korrekt mondani, ez szerintem nagyon nehéz a bírók munkája.
néha jó, néha rossz, mert ők emberek, de az világos, hogy minden szezon csinálja ugyanazt, megpróbál csinálni nagy nyomás, de reméljük, hogy úgy nem lesz. Kérdés még esetleg? Xavitól kérdezném meg itt, hogy ha már itt szóba került Juan Carlos Pásztor, hogy magát a szituációt, a lökést, te hogy élted meg? Mi járt a fejedben abban a pillanatban? Semmi. Nem szeretem beszélni róla, mert nekem nem fontos. Nekem a legfontosabb, hogy a csapat nyert. De az világos, hogy megpróbálom mindig lenni korrekt. Én soha nem mondom semmi a másik edzőnek, mert sok tisztelet. Mindenki tudta nézni, mit tudtam, de nekem nem fontos tőle függ, de az világos, hogy ez nem korrekt, de most szerintem a legfontosabb az a csapat, a következő meccs, dolgozni róla, és menjünk tovább. Hogyha nincs kérdésem, még egy dolgot elmondanék, hogy az Ivánt ugye mondtuk, hogy fog majd jönni, de nincs semmi probléma, de jobb, hogy most őt kicsit a fizioterapeuták kezelik, az most fontosabb, hogy ő itt legyen, úgyhogy erről ennyi. És utolsó kérdésként így 3 szélső játékosunkat látom egymás mellett, és az lenne a kérdésem hozzátok, hogy ki a leggyorsabb, who is the fastest runner among you? Krisztián szerintem. Vesi? Christian. Krisztián? Új. Akkor, hogyha tényleg nincsen több kérés, köszönjük szépen mindenkinek a részvételt, lehet futózkodni a fiúkkal, a kupákkal, utána pedig mindenkinek jó éjszakát kívánunk. Köszönjük, hogy eljöttetek. Köszönjük.